Én nagyon örültem annak, hogy a barátaim Kanadában igazi időben tudtak nézni. A visszajelzés az volt, hogy ők is örültek annak. Nem ugyanaz, hogy egy videót kapnak, vagy később valami megkönnyíti a részvételt. Az volt az érzésük, hogy ők részt vettek ebben az előadásban, annak ellenére, hogy a világ másik oldalán voltak. És nekem, bár 500 ember ült ugyanabban a szobában, ahol én ültem, de elképzelni, hogy 4-szer annyi, vagy több ember néz engem ugyanakkor, az úgy felvillanyozott, úgyhogy valószínűleg egy jobb előadást tartottam, mint tartottam volna, hogyha nem jelentem volna meg az interneten.